még 4 óra van, Párizsba megyünk éppen. Mert az nem jó, mert felvétel különbségek miatt nem fogok. Így kezdődik, nem jó. Szóval Adri betegen sajnos feláldozza magát és eljön Párizsba. És nem értem, mit mondom. Beszélhettel angolul, akkor... Rue de Chabrol sarkán ülünk és reggeli fogunk enni. Igazi francia reggeli. Le kell állnom, mert leszólták a Sony kamerával. Na, ja, szóval süt a nap, jó idő van. És egy igazi francia reggeli így néz ki. Kávé. Croissant. Narancslé. Lehet, hogy omletet kellett volna. Ugye? Jó, hát ez az első tanulókönyv. 7 pont. 7 euró. Szia! Hol vagyunk? Most fogjuk megnézni a Notre Dame-i toronyőrt. Mert azt nem lehet kihagyni. Mondom, én gyorsan megy ez a sor. Ha mindjárt benn vagyunk. Videópárbaj! A Notre Dame előtt! Qui donne encore plus l'impression de dentelle de pierre et qui contrefort, vous les regardez bien. Itt vannak zöldbe a gyerekek. Nem csak zöldbe, hanem zöldben vannak. Keressük a Bastille-t, már egy fél órája kóválygunk a Bastille után. Hol vagyunk? Mondd csak, mondd csak! A Bastille helyén. A Bastille helyén vagyunk. A hűt helye. Igen. Ezért gyalogoltunk másfél óráig. Ja, és itt már leszakad a lábam. Na nem, ezt is megnéztük. Ezt is ki kell csinálni. A fan. A pajzsép. Hát egy ilyen kis csendes utcában lakunk. De jó. Helóka! Na hol vagyunk? Hol vagyunk? Itt vagyunk! Úristen! Úristen, de jól lesz ki, baszki! Bizonyára nagyon unalmas mindenkinek ez az egész. Uncsi mindig az Eiffel-tornyot venni Párizsba. De most felmegyünk oda. Azt a mindenit. Ki van világ? Beautiful! This is beautiful! És már 3 órája itt állunk a sorba, de még hamarosan beérünk, ugye? Tippelj, hány perc alatt érünk be? Tippeljél már! Taxival megyünk haza? Vagy nem? Hát lehet, hogy azon még. Lehet, hogy taxival megyünk haza? Itt vagyunk fent a tőn. Jézus Mária, kiverettetni a kezed! Ne te félj! Azért nem olyan csúnya ez itt. És jó idő van. Az van, hogy iszonyat jó ért. Úgy a szél, mint az állat, de meleg van itt az állat, és olyan egyszerűen,
Ez jó. Jaj, bocsánat. Itt van a Da Vinci kód, elrejtve, baszki. Nem itt van, tévedtem. Azt hittem itt a Da Vinci kód, de nem. Ez egy kicsit arrébb van. Itt nincs semmi itt is. Ugye azért is semmi itt. Ja! Aha! Ja, nem az. Itt a Marble Arch 2. Nem igazán látszik, hogy ez mekkora, de ez óriási. Hangulatfelvétel. Ilyenek itt a szürke hétköznapok. Ez a shopping utca. Champs-Élysées. Hazafelé beugrottunk megnézni Harry Pottert. Ott szokott lenni. Leftport 3/4. Az a Queen's Cross.